Hello, szia, mindenki, Fies 91 vagyok, a Youtube-on úgy vagyok kiírva, hogy Kovács Gyula, plusz hozzáírjátok, hogy Mesterem C, és kiadják be a csatornámat. De most live-olós kedvemben vagyok, nemrég adtam ki egy olyan videót, amiben Facebook játékokból volt szó, és ez úgy lesz, hogy ilyen random Facebookos játékokról, ami tetszik, arról fogok videót csinálni. Nevét nem biztosan lebírom írni, mert olyan hosszú szar nevei vannak. Hihetetlen leírásba elnézést is kértem érte, de lehet, hogy úgy lesz, hogy lesz erről a jövendőzős videóról egy videó, után lesz megint valami random Facebookos, utána megint, de a Mesterem C-ről azért nem akartam megint izét csinálni, mert Skype-on akartam, meg azt csak akkor akarom elkezdeni, ha lesz jobb kamerám. Na, de én ennyi is lettem volna, és 91 voltam. Sziasztok, ha tetszett ez a videó, dobjatok rá egy lájkot. Sziasztok!